Szerintem minél előbb elmennek, szó szerint elhagyják az országot, annál jobb lesz. Megdöbbentő követelés érkezett a brit királyi családból. Anna hercegnő nyíltan azt javasolta, hogy szakítsák meg Camilla családjának minden királyi kötelékét és szerepét. Az ügy messze túlmutat a homályos gyanún. Anne úgy véli, hogy a királyi jótékonysági alapokban történt szabálytalanságok közvetlenül kapcsolódnak Camilla két gyermekéhez, Tom Parker Bowleshoz és Laura Lopezhoz. Míg Anne csendben bizonyítékokat gyűjt a másik oldalon, Camilla hátborzongatóan nyugodt viselkedést tanúsít, és úgy tűnik, gyermekei túl mélyre süllyedtek a kockázatos pénzügyi döntésekbe. Az össze nem illő személyek, az eltitkolt tranzakciók és a gyanús kapcsolatok fokozatosan egy sokkal összetettebb történetet tárnak fel, mint amit a palota nyugodt homlokzata sugall. De a legnagyobb kérdés továbbra is fennáll. Vajon Anna a királyi család átláthatóságának védelmében cselekszik, vagy egy olyan titokra tapintott rá, amellyel senki sem hajlandó szembenézni? 3 nappal ezelőtt szokatlanul nehéz volt a hangulat a Buckingham palotában. Tom Parker Bowles és Laura Lopez hirtelen azzal a veszéllyel szembesültek, hogy büntető eljárás alá vonják őket, és végleg eltiltják őket minden királyi tevékenységtől. Camilla, Károly király második felesége, élete legnagyobb hírnévvel kapcsolatos nyomással nézett szembe. Egyetlen hiba is romba dönthette mindazt, amit 2 évtized alatt fáradtságos munkával felépített. Az igazi történet 1 héttel korábban kezdődött, amikor a brit királyi család Vilmos herceg koronázására készült. Az egész udvar a fényes jövőre összpontosított, és a közönség izgatottan várta egy modern, megközelíthető fiatal király képét. Kevesen tudták, hogy a nagyszabású ceremóniák és a kameráknak szóló mosolyok mögött egy veszélyes repedés formálódik csendben. Anna hercegnőt bízták meg a királyi jótékonysági alapok rutinszerű felülvizsgálatával. Kiterjedt tapasztalatával és megalkuvást nem ismerő, egyenes stílusával Anna mindig a teljes átláthatóságot követelte meg, miközben a St. James palotában lévő magánirodájában lapozgatta a vastag pénzügyi akták között, azonnal megérezte, hogy valami nincs rendben. Több millió fontot különítettek el látszólag nemes jótékonysági projektekre, vidéki közösségek támogatására, kulturális örökség megőrzésére és fiataloknak szóló művészeti központok építésére. A költségek mégis szokatlanul magasak voltak, némelyik akár 70%-kal is meghaladta a tényleges számokat. A dokumentáció homályos volt, a feljegyzéseket finoman megváltoztatták, a dátumok nem egyeztek, az aláírások erőltetettnek tűntek, és nem voltak független értékelő jelentések. Anne összevonta a szemöldökét, és hideg futott végig a hátán. Ez nem véletlenszerű hiba volt. Ezek a szabálytalanságok szisztematikusak és egyértelműen összehangoltak voltak. A tranzakciók nagy részét Camilla irodáján keresztül hagyták jóvá. Motyogta magában Anne Halk gyanakvó hangon. Ez nem lehet véletlen. Megértette a súlyos következményeket, ha ez az információ kiszivárog éppen akkor, amikor Vilmos trónra lépne. Egy nagyobb pénzügyi botrány teljesen alááshatja a közvélemény bizalmát, és megrengetheti azokat az alapokat, amelyeken a család olyan keményen dolgozott az évekig tartó zűrzavar utáni újjáépítésen. Anne úgy döntött, hogy szigorúan bizalmasan kezeli az ügyet, és senkinek sem szól. Ő maga is mélyebb vizsgálatot folytatott, további adatokat kérve a belső ellenőrzési csapattól anélkül, hogy felfedte volna a valódi okot. Minden este, amikor a palota sötétségbe borult, Anna az íróasztalánál maradt, tekintete elszántsággal és mély aggodalommal vegyes volt. Tudta, hogy egy érzékeny kérdést érint, amely megrázhatja az egész királyi családot, de a királyi vérvonal és az intézmény hosszú távú hírneve iránti felelőssége nem engedte meg neki, hogy hallgatjon. A palota előtt Londonban pezsegtek a koronázás hírei. A közvélemény lelkesen beszélt Vilmosról és a királyi család által a modern Nagy-Britanniának hozott új üzenetről. Nem is sejtették, hogy a királyi udvar szívében csendes vihar fortyog. Anna az iroda ablakánál állt, kinézett a Buckingham kertre, forgolódva a hűvös őszi levegőben. Mély lélegzetet vett. A felelősség súlya nehezedett a vállára, ugyanakkor belső erőt is adott neki. A nyomozás még csak most kezdődött, és amikor a vihar igazán kitör, a királyi családban senki sem maradhat majd félre. Miután felfedezte a szabálytalan kiadásokat, Anna hercegnő nem tudott nyugton maradni. A következő 2 teljes napot a dokumentumok alapos áttanulmányozásának szentelte.
A St. James palotában lévő magánirodájában az asztali lámpa megvilágította a hideg számsorokat. Anne órákig ült ott, piros tintával rajzolgatva a vonalakat, tekintetét le sem véve a számítógép képernyőjéről és a vastagon nyomtatott fájlokról. Fokozatosan egy világos minta bontakozott ki, ami megdöbbentette. Szinte az összes felfújt kiadásnak volt egy közös vonása. A javaslat közvetlenül Tom Parker Bowleshoz és Laura Lopeshoz, Camilla előző házasságából származó 2 gyermekéhez köthető csatornákon keresztül érkezett. Tom, aki számos jótékonysági projekt nem hivatalos tanácsadójaként működött közre, gyakran lelkesen vetette fel a sürgős ötleteket. Laura, bár ritkán jelent meg nyilvánosan, csendben erőltetett bizonyos művészettel és örökségvédelemmel kapcsolatos szerződéseket. Minden javaslatuk határozott támogatást kapott Camillától, így a jóváhagyási folyamat gyanúsan gördülékeny volt. Anne elkezdte kereszthivatkozásokkal összehasonlítani a különböző alapok adatait. Az eredmények még jobban megdöbbentették. A pénz nem állt meg a felszíni projekteknél. A kifizetés után nagy részét közvetítő cégeken keresztül átirányították, és nem hivatalos befektetésekbe, ingatlanokba, részvényekbe, sőt néhány Tomhoz és Laurához kapcsolódó magánbefektetési alapba áramlott. Mindezt ügyesen stratégiai partnerségek és hosszú távú szponzorációk álcája mögé bújtatták. Minél mélyebbre ásott, annál világosabbá vált a súlyosság. Ez nem piti sikkasztás volt. Egy szándékosan szervezett rendszer, amely a közjótékonyságra szánt pénzt a királyi családon belüli kis csoport gazdagítására használta fel. Emlékezett azokra az alkalmakra, amikor Tom és Laura jótékonysági rendezvényeken jelentek meg, sugárzó mosollyal a kamerák előtt. Visszatekintve, az egész csak látszat volt. Nehéz szívvel Anne úgy döntött, hogy ezt tovább nem tarthatja meg magában. Egy szemerkélő londoni délutánon 4 szemközti találkozót kért Károly királlyal a Clarence House-ban. A király külön termében csendes, de feszült volt a hangulat. Anna egyenesen ült, hangja halk, de határozott. Komoly problémákat fedeztem fel a jótékonysági alapokban. A legtöbb szabálytalan kiadás Tom és Laura javaslataihoz kapcsolódik. Gyanítom, hogy Camilla befolyását kihasználva felfújt projekteket indítottak el, majd a pénz egy részét a saját zsebükbe terelték. Még nincsenek abszolút bizonyítékaim, de a pénznyomai egyértelműek. Szeretném az engedélyét kérni, hogy alaposabban folytassam a nyomozást. És ami a legfontosabb, hogy teljes titokban tartsam. Ha ez most kiszivárog, különösen közvetlenül Vilmos koronázása előtt, a következmények elképzelhetetlenek lesznek. Károly király sokáig csendben ült. Arcán egyértelműen látszott a kimerültség és a fájdalom. Ránézett a lányára, és reket hangon megkérdezte. Anne, biztos vagy benne? Ez egy nagyon fontos dolog. Camilla a feleségem, Tom és Laura pedig az ő gyermekei. Felelte Anne nyugodt, de együttérző hangon. Pontosan ezért akarom titokban tartani. De ha figyelmen kívül hagyjuk, a királyi család elveszíti minden hitelét. Csak több időre van szükségem, hogy szilárd bizonyítékokat gyűjtsek. Károly király nagyot sóhajtott, és végül bólintott. Rendben van, de légy óvatos, Anne. Ne szólj senkinek, még Williamnek se. Nem akarom, hogy a család pont egy ilyen nagy változás előestéjén hulljon szét. Anne égő elszántsággal távozott a gyűlésről, erősebben, mint valaha. Tudta, hogy egy nehéz csatába vág bele, amely számos kapcsolatot károsíthat a királyi családon belül. Lelkiismerete és a koronával szembeni kötelessége azonban nem engedte, hogy megálljon. Hazafelé menet a londoni esőben Anne szorosan markolta a kormánykereket, szívét düh és szorongás keveréke töltötte el. Nem engedhetjük, hogy a királyi család a kapzsiság meleg ágyává váljon, gondolta magában. Bárkivel is kell szembenéznem, végigviszem ezt a dolgot. Anne nyomozása új szakaszba lépett, és minden egyes eltelt pillanattal rájött, hogy a szabálytalan pénzeszközök mögött sokkal mélyebb összeesküvés áll, mint azt képzelte. Visszamegyünk az időben néhány hónappal korábban, amikor a sötét terv csendben kezdett körvonalazódni. Abban az időben a királyi család Vilmos koronázására készült. A légkör mindenhol tele volt reménnyel és nyomással. Tom Parker Bowles és Laura Lopes gyorsan felismerték, hogy ez egy arany lehetőség. Camilla korábbi házasságából származó gyermekeiként mindig is úgy érezték, hogy bizonytalan helyzetben vannak, és bármikor elveszíthetik a királyi pártfogásukat. A hírnév, a pénz és különösen a nyilvános elismerés még mindig távolinak tűnt. Úgy döntöttek, nem várnak tovább. Egy késő este a Highgrove House-ban Tom és Laura 4 szemközt találkozót szerveztek Camillával. A kandalló fénye meghitt hangulatot árasztott, mégis a hangulat nehéz és feszült volt.
Tom szólalt meg először, szokásos mosolyával, de hideg tekintettel. Anya, a királyi jótékonysági alapoknak sok a felesleges pénzük. Vilmost hamarosan megkoronázzák, és jó képet kell kialakítaniuk magukról. Kihasználhatjuk ezt. Laura leült mellé, hangja nyugodt, de ambiciózus volt. Pontosan. Javaslatokat tehetünk nagyszabású projektekre, kulturális központok építésére, vidéki területek támogatására és az örökség megőrzésére. A költségeket észszerűen fel lehet dugni, senki sem fog túl közelről megvizsgálni. Miután a pénzt jóvá hagyták és szétosztották, egy része közvetítő cégeken keresztül visszajut hozzánk. Az egész tökéletes jótékonysági munkának fog tűnni. Camilla csendben ült és szorosan markolta a boros poharát. Arcán egyértelműen látszott a habozás és az aggodalom. Annyi vihart átvészelt már, mire elérte jelenlegi pozícióját. Most a saját gyermekei akarták, hogy mindent kockára tegyen. Biztos vagy ebben? Kérdezte Camilla kissé remegő hangon. Ha lelepleznek minket, nem csak ti ketten lesztek, én is mindent elveszítek. A hírnevem, a pozícióm, minden. Tom előrehajolt, hangja meggyőző és heves volt. Ne aggódj, anya, mindent gondosan kiszámoltunk. Minden javaslat hivatalos csatornákon keresztül halad, de önnek csak a befolyását kell használnia a jóváhagyási folyamat felgyorsítása érdekében. Senki sem mer majd túl sok kérdést feltenni, miután meglátja az aláírását. Ezt követően a pénz több közvetítőn keresztül halad át, és nem lehet visszakövetni hozzánk. Ez nem nyilvánvaló lopás, csak részleges átcsoportosítás. Tette hozzá Laura szelídebb, de ugyanolyan határozott hangon. Annyi mindent feláldoztál azért, hogy eljuss oda, ahol ma vagy, anya. Most itt az ideje, hogy a család jövőjére gondoljunk. A királyi család tartozik nekünk ezzel. Amint Vilmost megkoronázzák, minden szem rá fog szegeződni. Csak azt vesszük el, amit megérdemlünk. Camilla sokáig hallgatott. Gyermekeire nézett, és visszaemlékezett a királynővé válása előtti nehéz évekre. A királyi életmód nyomása, Tom és Laura jövője miatti aggodalmak, valamint saját személyes ambíciói fokozatosan kimerítették. Végül felsóhajtott, a hangja reket volt. Rendben van, de ezt nagyon diszkréten kell tennie. Nem maradhatnak nyomok. Belsőleg támogatni foglak, de a többiért neked kell vállalnod a felelősséget. Innentől kezdve hidegvérrel és szisztematikusan végrehajtották a tervet. Tom és Laura számos projektjavaslatot kezdtek el kidolgozni. A költségeket finoman felfújták. Az egyik közösségi központ projektjének a költségvetése a valósághoz képest megduplázódott. Egy örökségvédelmi program hirtelen számos tisztázatlan további költséget igényelt. Camilla befolyását felhasználva gondoskodott arról, hogy ezeket a javaslatokat gyorsan jóváhagyják a belső megbeszéléseken. Aláírta, bemutatta őket, és néha személyesen is megvédte őket a kisebb kételyekkel szemben. Amikor a jótékonysági alapokból származó pénzt szétosztották, nagy része soha nem jutott el a tényleges projektekhez. Leányvállalatokon és közvetítő vállalkozókon keresztül jutott el, végül Tom és Laura által ellenőrzött befektetésekbe áramlott. Luxus ingatlanok, részvények és bizonyos magánalapok. Első pillantásra minden még mindig makulátlannak tűnt. A projekteket a királyi sajtó nagy erővel reklámozta, és a szalagátvágó ünnepségek továbbra is rendszeresen megjelentek. A közvélemény továbbra is hitte, hogy a királyi család jelentőségteljes jótékonysági munkát végez. A valóságban egy szándékos alagútrendszer volt, amely elszívta a királyi vagyont. Voltak éjszakák, amikor Camilla ébren feküdt, és azon tűnődött, mit csinál. Egyszer már suttogta magában a sötétben, csak most az egyszer, csak hogy a gyerekeknek szilárdabb alapja legyen. De legbelül tudta, hogy nem csak egyszeri alkalommal történt. Ez egy összeesküvés kezdete, amely mindent elpusztíthat. Tom és Laura másképp éreztek. Izgalom és feszültség keverékét élték át. Minden alkalommal, amikor áthelyezést kaptak, elégedett mosollyal néztek egymásra. A terv olyan tökéletesen volt kidolgozva, hogy pontosan úgy nézett ki, mint egy legitim szponzorációs tevékenység. A burok alatt azonban feneketlen kapzsiság és a királyi család, amelyhez tartoztak, csendes elárulása rejtőzött. Így folytatódott az összeesküvés, míg Anna hercegnő el nem kezdte lapozgatni a szokásos iratait. A Károly királlyal folytatott 4 szemközti találkozó után Anna hercegnő azonnal magasabb szintre emelte a nyomozást. Megértette, hogy fogy az idő. Vilmos koronázása közeledett, és bármilyen kiszivárgás mindent katasztrófává változtathatott. Anna vasmarokkal, aprólékosan megtervezett katonai hadjáratként kiterjesztette keresésének hatókörét. Összehívta a királyi család belső ellenőrzési csapatát, egy gondosan kiválasztott pénzügyi szakértőkből álló kis csoportot, akik teljes titoktartást fogadtak.
A St. James palota diszkrét tárgyalójában Anne egy tábla előtt állt. Hangja határozott és tekintélyt parancsoló. Láthatták az előzetes adatokat. Most minden egyes fontot vissza kell követnünk, ellenőriznünk kell a tranzakciók előzményeit, az eredeti szerződéseket, az érintett feleket és különösen a jóváhagyási folyamatokat. Ne hagyjunk ki egyetlen részletet sem, ez nem egy átlagos feladat. Ez a királyi család túléléséről szól. A csapat azonnal munkához látott, Anne maga is mélyen részt vett a munkában. Naponta órákat töltött szerződések áttekintésével, aláírások összehasonlításával és átigazolások időzítésének ellenőrzésével. Késő éjszakában nyúlóan, amikor a palota legtöbb fénye kialudt, Anne a képernyő előtt maradt, vörös szemekkel, de éles elmével. Minden felfedezés egyszerre töltötte el dühvel és szívfájdalommal. Felfedezték, hogy Tom és Laura által javasolt projektek közül soknak szisztematikusan felfújták a költségeit. Néhány vállalkozót nyílt pályáztatás nélkül Camilla irodájának javaslatai alapján választottak ki. Különösen a kifizetések után a pénzeszközöket gyakran felosztották és több külföldi banki közvetítőszámlán keresztül irányították, mielőtt azok Tom és Laura által közvetve ellenőrzött vállalatokhoz kerültek volna. Anne szorosan együttműködött az audit csoport vezetőjével, egy Harrington nevű középkorú férfival, aki megőrizte professzionális modorát, de nem tudta leplezni ámulatát. Egyik késői munkamenet során így szólt Annehez: királyi fenség, ez nem hiba, ez egy szándékos megállapodás. A nyomokat elrejtették, de még mindig elég van ahhoz, hogy rekonstruáljunk egy logikus láncolatot. Anne bólintott, hangja halk, de határozott volt. Megcáfolhatatlan bizonyítékokra van szükségünk, mindent össze kell gyűjtenünk. Belső e-maileket, jegyzőkönyveket, áthelyezéseket, sőt még kézzel írott jegyzeteket is. Egy teljes, világos és a lehető legobjektívebb jelentést szeretném. A nyomozás során Anne-nek gyakran el kellett folytania az érzelmeit. Egyszer látta Tomot és Laurát boldogan nevetni királyi eseményeken, és figyelte, ahogy Camilla sikeres jótékonysági projektjeiről dicsekszik. Most mindez csak egy kitalált ürügynek tűnt. A családon belüli árulás mély fájdalmat okozott neki, ugyanakkor határozott cselekvésre is késztette. Közel egy hét fáradhatatlan munka után Anne végre összeállított egy teljes dossziét. A jelentés gondosan megírt volt, részletes pénzáramlási ábrákkal, a tényleges és a bevallott költségeket összehasonlító táblázatokkal, közvetítő cégek listájával és Camilla jóváhagyási szerepét igazoló bizonyítékokkal. Minden logikusan és érzelemmentesen volt előadva, mégis kellő súllyal ahhoz, hogy bárki fejet hajtson. Anne a kezében tartotta a vastag dossziét, érezte a súlyát, de egyben egyfajta megkönnyebbülést is. Tudta, hogy a következő lépés egy összetűzés lesz. Nem volt visszaút. Mielőtt elhagyta az irodát, Anne egy pillanatra megállt, és az ablakon kinti sötétségbe bámult. Fáradtan, mégis kitartóan suttogta magának. A királyi család senkinek sem a kezében van, hogy azt tegyen vele, amit akar. Nem hagyom, hogy a kapzsiság mindent elpusztítson, amit őseink felépítettek. Lekapcsolta a villanyt, és kilépett a palota hosszú, visszhangzó folyosójára. A nyomozás bizonyítékgyűjtési szakasza befejeződött. Itt volt az ideje felkészülni a magas szintű belső megbeszélésre, ahol kiderül az igazság, és Anne tisztán tudta, hogy a megbeszélés után semmi sem lesz ugyanolyan. Anna hercegnő csendes nyomozásának híre azonban derült égből villámcsapásként érte Camillát. Egyetlen reggel alatt teljesen megváltozott a légkör a Clarence házban. Sürgősen behívatta Tomot és Laurát egy külön szobába, bezárta az ajtókat és behúzta a függönyöket. Nem voltak többé mosolyok vagy gyengéd hangok. Camilla hangja remegett a pániktól. Anne mindent beleás. Már találkozott az apáddal és bizonyítékokat gyűjt. Nincs sok időnk hátra. Tom halálsápadt lett, homlokán gyöngyözött a verejték a hűvös szoba ellenére. Laura erősen ajkába harapott. Kezét ökölbe szorította, míg kifehéredtek az új percei. Hárman ültek az asztal körül, a levegő sűrű volt, mint a vihar előtti csend. Camilla felállt, és megállás nélkül járkált fel alá, a hangja sürgető volt. Azonnal cselekednünk kell. Nem hagyhatjuk, hogy ez kirobbanjon. Tom, Laura, minden nyomot ki kell törölnötök. Tom mély lélegzetet vett, próbált nyugodt maradni. Szerintem a pénz egy részét azonnal vissza kellene utalnunk az alapba, körülbelül a kivett összeg 30-40%-át. Ez csökkenteni a súlyosságot, ha vizsgálatot indítanak ellenünk. Megkérem a megbízható embereket, hogy vizsgálják felül a projektfájlokat, és igazítsanak ki néhány számot, hogy jobban egyezzenek. Laura bólintott, a hangja hidegebb lett.
Én intézem a kommunikációt, minden e-mailt, üzenetet és közvetítő csatornákon keresztül küldött jegyzőkönyvet törölni kell, vagy új dokumentumokkal kell helyettesíteni, amelyek mindent átlagos adminisztratív hibának, nem pedig szándékos összeesküvésnek tüntetnek fel. Kétségbeesett emberek módjára versenyt futottak az idővel. 2 teljes napon és éjszakán át mindhárman pihenés nélkül dolgoztak. Tom a számítógép előtt ült, és folyamatosan pénzügyi világbeli ismerőseit hívogatta segítségért az adatok szerkesztéséhez. Laura csendben törölte a fájlokat és új dokumentumokat készített okosan beállított dátumokkal. Camilla kihasználta a még meglévő befolyását, hogy elhalasszon néhány ellenőrzési kérelmet, és további papírokat írt alá a nyomok elfedésére. A pénz egy részét csendben visszautalták a jótékonysági alapba több közvetítő számlán keresztül, hogy elkerüljék a figyelmet, de a sietség miatt számos végzetes hibát követtek el. Néhány átutalás szokatlan időpontban történt, a digitális aláírások nem egyeztek, és számos fontos e-mail, bár törölték, nyomokat hagyott a biztonsági mentési rendszerekben. Néhány igazított szám csak még nyilvánvalóbbá tette a szabálytalanságokat. Utána Camilla egyedül ült, remegő kézzel, miközben egy pohár erős italt tartott a kezében. Arca kimerült volt, szeme vörös. Teljes rémülettel suttogta, ha kudarcot vallunk, mindent elveszítek. A hírnevem, a pozícióm, még az apáddal kötött házasságom is. Mindez darabokra hullik egyetlen kapzsiság miatt. Tom és Laura sem jártak jobban. Tudták, hogy egy szakadék szélén állnak. A korábbi magabiztos mosolyt szorongó, kimerült arckifejezések váltották fel. Egy gyenge pillanatában Laura egyszer azt mondta a bátyjának: "Szerinted tényleg becsaphatjuk Annt?" Tom nem válaszolt, csak ökölbe szorította a kezét. Megértették, hogy minden erőfeszítésük a nyomok eltüntetésére olyan, mint egy süllyedő hajó befoltozása. Sok repedés maradt, és Anne nyomozása közelebb került, mint valaha. Amikor hajnalodott, Camilla kinézett az ablakon, szívét kétségbeesés töltötte el. Tisztán tudta, hogy hiába próbálkoztak, a királyi pénzügyi rendszerben nyomok maradtak. A kapkodó eljárás csak megkönnyítette az összeesküvés leleplezését. Másnap reggel, miután az éjszaka folyamán sietősen összegyűjtötték a bizonyítékokat, a magas szintű belső megbeszélésre a Buckingham palota egy diszkrét szobájában került sor. A légkör olyan feszült volt, hogy az óra ketyegését hallani lehetett. Károly király az elnöki székben ült, arca szigorú, mégis láthatóan fáradt volt. Mellette Vilmos herceg állt, tekintete éles és aggodalommal teli. A királyi család más kulcsfontosságú tagjai is jelen voltak. A csend olyan volt, mint egy tárgyalás előtt. Anna hercegnő lépett be a vastag dossziéval a kezében. Erősen állt, hangja magabiztosságtól és elszántságtól csengett. Ma bemutatom a királyi jótékonysági alaprendszerén belüli komoly összeesküvés teljes bizonyítékát. Ez nem adminisztratív hiba. Ez egy szándékos jótékonysági pénz elszívása személyes haszonszerzés céljából. Anne elkezdte mutogatni a diákat. Minden egyes oldal súlyos csapást mért rá. A pénzáramlási ábra világosan kirajzolódott. A királyi jótékonysági szervezetektől származó források, Tom és Laura projektjavaslatai, Camilla irodáján keresztüli gyors jóváhagyások, közvetítőkön keresztüli átirányítás, végül a testvérek személyes számláira és befektetéseibe érkezve. Bemutatott minden számadatot, minden módosított szerződést és az elmúlt napokban elsietett összes visszafizetést. A hangja nem volt hangos, de minden szava pengeélesen hatott. Tom és Laura a jótékonysági szervezet nevét kihasználva növelték a projekt költségeit. Camilla befolyását kihasználva felgyorsította az engedélyezési folyamatot. Ennek eredményeként több millió fontot tereltek el, míg a tényleges projektek csak kis részt kaptak. A tárgyalóterem halálos csendbe borult. Tom Parker Bowles hamuszürke arccal ült, homlokán folyt a verejték. Laura lehajtotta a fejét, kezei ökölbe szorítottak és remegtek. Camilla mellettük ült, arca teljesen kiürült, tekintete kerülte férje tekintetét. Tom megpróbált tagadni, hangja dadogott. Ez csak egy félreértés. Csak egy jobb jótékonysági munkát akartunk támogatni. Lehet, hogy voltak vezetői hibák, de nem összeesküvésről volt szó, tette hozzá Laura erőtlenül. Így van. Nem állt szándékunkban bántani a királyi családot. Anne egyenesen rájuk nézett, hangja hideg, mégis tekintélyt parancsoló volt. Az adatok nem hazudnak. Átigazolások, belső e-mailek, jegyzőkönyvek, sőt még az elmúlt 2 nap nyomainak eltüntetésére tett erőfeszítések is. Minden benne van ebben a dossziéban. Pánikból visszaadtad a pénz egy részét, de a nyomok sértetlenek maradtak.
Nincs többé helye a tagadásnak. Károly király nagyot sóhajtott, hangja halk és fájdalommal teli volt. Kamilla, mit tudsz mondani? Kamilla sokáig hallgatott, végül suttogta. Én csak a gyerekekről akartam gondoskodni. Soha nem gondoltam volna, hogy idáig fajulnak a dolgok. Vilmos erősen szorította a széke karfáját. Hangja határozott volt. Ezt nem tűrhetjük el. Ez a királyi család és a közvélemény elárulása. Több órás feszült vita után döntés született. Tomot és Laurát azonnal elmozdították minden királyi tevékenységből. Valódi büntetőeljárás veszélye fenyegette őket, és szükség esetén átadták az aktáikat a hatóságoknak. Kamilla megtartotta királynői címét, de nyilvános felelősséget kellett vállalnia az egész királyi család előtt, és fel kellett készülnie a hatalmas médianyomásra. Pozíciója súlyosan megingott. Károly király tette meg a végső nyilatkozatot, hangja fáradt, de határozott volt. Azonnal szigorítanunk kell a pénzgazdálkodást, meg kell reformálnunk a teljes jótékonysági alapfelügyeleti rendszerét, meg kell erősítenünk a független ellenőrzéseket, és növelnünk kell az átláthatóságot. A királyi család nem engedheti meg, hogy ez a hiba újra megtörténjen. A találkozó nehéz csendben ért véget. Amikor mindenki elment, Anne egyedül maradt az ablaknál. Megkönnyebbülten felsóhajtott, de mély megbánást is érzett. Jól tette, de az ára az volt, hogy mély repedést ütött a családon belül. Az ügy gyorsan kiszivárgott a külvilághoz. A közvélemény felháborodott a hír láttán. A sajtó szenzációs címeket közölt. A királyi család hírneve súlyos károkat szenvedett. A parlament és a közvélemény számos hangja követelte a királyi pénzügyek szigorúbb felügyeletét. Sokan ezt az átláthatóság és az elszámoltathatóság költséges leckéjének tekintették. Tom és Laura szégyenlős csendben hagyták el a palotát. Kamilla nehéz vállakkal sétált, tudván, hogy mostantól minden ráirányuló tekintet gyanakvást és ítélkezést fog hordozni. Anne a hosszú folyosón állt, és a Buckingham palota kertjére nézett. Azt suttogta magában, hogy a királyi család sok vihart átvészelt már. Ezúttal sem lesz másképp, de az igazságot ki kell mondani, bármilyen fájdalmas is. A vihar megérkezett. A brit királyi család ismét próbára lett téve. Anna hercegnő bátorságának és elszántságának köszönhetően azonban az igazságosság és az átláthatóság lángja továbbra is fényesen lobogott. Ön szerint Anna hercegnő felelősségből cselekszik a királyi család védelme érdekében, vagy régóta húzódó személyes konfliktusok miatt? Oszd meg velünk gondolataidat a hozzászólások részben. Ne felejts el lájkolni, megosztani és feliratkozni a továbbiakért. Kattints a képernyőn megjelenő következő videóra is. Élvezni fogod.